Hare Krishna. Om Jnanatimiram Dasya Gnananjana Chakshurun Vitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mahaprabhu Sthapitam Jena Bhutale Swayam Rupa Kadavayam Yatadasi Swatantikam Mukam Karanivachalam Pongam Longoyate Girim Yat Vibhatamaham Bande Shri Guru Namashrishtamanum api sati putram tatra sarupam rupam tasyavijim puripurim maturim goshtavati radha kundam kirivadamaho radhika madavasam prapto yasya patita kribiyo shigurun tandatosmi Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Shimate Bhaktivedanta Swami Nityaname Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunnyavadi Paschatya Rishayane Panchakalpatarubhyascha Sindhu Devacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Antai Mangalabala Hare Dasya Vayo Yad Rama Krishna Charanas Parasha Pramodaha Manantunoti sahago ganayosteyo yat paniya suya vasakandana kandamulahai matsamo nasti papatma naparadi nakaschana parihare pilajjane kim ruve purushottama yuvatinam tata yuni yunam cha yavatao yata mano Minaviti Tatvam Mano Me Ramatam Tvai Bhumaus Kalita Padanam Bhumireva Balambanam Tvai Jatapadādanam Tvam Meva Sharanam Prabhu Govinda Balabe Radhe Prartiye Tamaham Sada Tudiyam Iti Janatu Govindo Mam Tvayasa Radhe Vrindavanani Che Karuna Mitavahini Kripaya Tavabhadavja Dasyam Mayam Prutiyatam Hare Krishna. Is there anyone in the room who is here for the first time? Van valaki, aki most van itt először? Welcome. What's your name? Hogy hívnak? Andrea. Andrea. Welcome. Do you feel comfortable? Kényelmesen érzed magad? Good. I'm at home. Oh, good. Yeah. This last year, as I've been traveling to various temples and lecturing and talking to devotees, one very clear point has come out to me. Az elmúlt egy évben, ahogy utazok a világban és előadásokat tartok, beszélgetek baktákkal, akkor van egy olyan dolog, ami nagyon világosan szembe tűnik a számomra. The need for us, and when I say us, I mean all of us, be included, to continually revive the basics. Márpedig arra van szükségünk, mindannyiunkat beleértve, saját magamat is,
újra és újra felfrissítsük az alapot. There's one very famous verse in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gitában van egy nagyon híres vers. Maybe you know it. Talán tudjátok is. Tadvidi panipatina pariprashnena sevaya. Good. So some percentage. It's like that wherever I go. Ez mindenhol így van, hogy néhány százalékkal baktáknak is. Now, I'd like you to recite the next verse. Szeretném, hogy most a következő verset is elmondjátok. I'll give you a minute to think about it. Csak egy percet adok, hogy tudjatok rajta gondolni. That's what I thought. Pontosan ezt gondoltam. Because it's the same wherever I go. Mert mindenhol így megy, ahova csak megy. Many devotees knew that famous verse. Nagyon sok bakta ismeri ezt a híres verset. And the next verse, nobody knew. De a következő verset senki sem ismeri. Now, I'm here to tell you, or to suggest to you, that learning the Gita, or acquiring transcendental knowledge, is not just about memorizing verses. Én most itt vagyok és mondom nektek azt, hogy a lelki tudás elsajátítása, vagy Bhagavad Gita megtanulása, ez nem csak abból áll, hogy verseket memorizálunk, vagy hogy kívülről megtanulunk. Or, put it another way, gathering information. Vagy más szavakkal kifejezve nem arról szól, hogy így összegyűjtünk információt. There's a very nice verse in the, I'll get back to this verse, don't think you're getting away. Ne gondoljátok, hogy megúsztátok, ha jövök vissza ehhez a vershez. You may think I'm forgetting, I'm not forgetting. Hát, hogy azt gondoljátok, hogy elfelejtem, de nem I'm going to come back to that verse. Szóval vissza fogunk térni ehhez a vershez. But before I do, there's a verse in the 4th chapter. De mielőtt azt a verset megbeszélnénk, akkor van egy másik vers a 4. fejezetben. In which Krishna glorifies transcendental knowledge. Amely versben Krisna dicsőíti a transzendentális tudást. Nahi jnanina sadrisham pavitram iha vidyate. He says pavitram means pure. He says there's nothing so pure and sublime as transcendental knowledge. Azt mondja, hogy semmi sem olyan tiszta vagy emelkedett, mint a transzendentális tudás. And furthermore, one who becomes accomplished in devotional service tastes the fruit of that transcendental knowledge. És ezen túlmenően, aki megvalósítottá válik az odaadó szolgálatban, az megízleli ennek a tudásnak a gyümölcsét. And in the first, you're coming in, right? You're coming in, right? This is Gabby. I know, can't get away. And in the first sentence of the purport to that verse, Annak a versnek a magyarázatának az első sorában Prabhupada says something very profound. Prabhupada valami nagyon lényegre törő dolgot jelent ki. Of course, everything that Prabhupada says is very profound. Persze minden, amit Prabhupada mond, az nagyon találó. But in the context of what I'm speaking about, this is very profound. De annak a vonatkozásában, vagy amiről most beszélek, azzal kapcsolatban ez most nagyon idevágó. He says, when we speak of transcendental knowledge, we do so in terms of spiritual understanding. Azt mondja, amikor a lelki tudásról beszélünk, akkor az a lelki megértésről szól, vagy akkor a lelki megértést értjük alatt. And spiritual understanding means that we don't just learn the information, we learn how to apply the information into our character. És a lelki megértés nem csak azt jelenti, hogy összegyűjtjük vagy megtanuljuk az információt,
hanem az, hogy mindezeket alkalmazzuk a saját jellemünkre. Purpose of transcendental knowledge is for us to learn the art of living in this material world, which is full of difficulties. A transzendentális tudásnak a célja az, hogy megtanítson minket az életnek a művészetére, hogy hogyan kell ebben a világban élni, ami tele van nehézségekkel. Without becoming so disturbed by the whole thing that we can actually progress. Megtanítson bennünket élni egy olyan módon, hogy a nehézségek ellenére mi mindig tudjunk fejlődni, előre haladni. To the point where we can actually absorb our minds in Krishna and in love. Mindaddig a pontig, amíg az elménket el tudjuk meríteni Krisna iránti szeretetben. Now, getting back to the verse that you don't know. Visszatérve ahhoz a vershez, amit nem tudtok. The one that comes right after Tadvidi Pranipatina Pariprashnena Seviya Upatekshantite Jnanam Jnaninam Tattva Darshina. Would someone like to give me the translation? Valaki szeretné megadni ennek a versnek a fordítását? Fordulj egy hitelesen tudod, mert hogy most erre úgy próbál megtudni az igazságot, és hogy most pontosan nem tudom szó szerint, de hogy ő tud neked valódi felvilágosítást adni, mert ők már látták az igazságot. Did everyone hear? Mindenki hallotta? Could you hear? No, there's somebody in the back so you could speak it through the loudspeaker. Fordulj egy hiteles lelki tanítómesterhez, úgy próbáld megismerni az igazságot, tudakozol tőle alázatosan, és szolgáld őt. Egy ilyen módon ő tudásban képes téged részesíteni, mert ő már látta az igazságot. So this is a very basic principle. Ez egy nagyon alapvető elv. That if you want transcendental knowledge, you should approach a spiritual master. Ha szeretnél transzcendentális tudást, akkor meg kell közelíteni egy lelki tanítómestert. And inquire submissively. És alázatosan tudakozódni kell tőle. And render service. És szolgálatot kell ajánlani. Because the self-realized souls can impart knowledge unto you because they have seen the truth. És az önmegvalósított lelkek képesek tudásban részesíteni, mert ők már látták az igazságot. Now, the next verse is... Most a következő vers pedig, because that just tells you how to approach. mert ez még csak arról szól, hogy hogyan kell megközelíteni. It doesn't tell you what the knowledge is. Nem beszél arról, hogy mit jelent maga a tudás. But the very next verse, de a közvetlen ezutáni vers, which is actually more important than Tadvidi Pranipati. Igazából fontosabb lenne a Tadvidi Pranipati a verseny. In a sense, abban az értelemben, in a sense, it's more important because it explains what that knowledge is. Abban az értelemben fontosabb, mivel elmagyarázza, hogy mit jelent ez a tudás. Yad gyatva na punamoham evam yasyasi pandava yena bhutan visheshani drakshasat anyatom mahi. Now this verse means, ez a vers pedig azt jelenti, when you have received this knowledge, hogy amikor megkaptad ezt a tudást, that means when you actually have it, when you've got it. Amikor azt jelenti, hogy igazából megvan és magadhoz eltad. Sometimes when you're talking to somebody a complicated point, the person will say, yeah, I got it. Amikor valakivel beszélgetsz és egy bonyolult dolgot beszéltek meg, akkor a másik azt fogja mondani, hogy amikor megérti, hogy jó, igen, megvan. So when you get it, amikor megvan nektek, you will never fall down again. Akkor soha többé nem fogsz leesni. Krishna says. Ez Krisna mondja. You will never fall again into illusion. Sosem fogsz többé illúzióba esni. Sometimes devotees in these kinds of situations where you're explaining the philosophy and when you ask for questions, the first question is, how can I not fall down? Sokszor, amikor erről a filozófiáról beszélünk és bakták kérdést vesznek fel, akkor a legelső kérdés, ami felmerül, az az, hogy tudom elkerülni a leesést. Or why do I see devotees falling down? Vagy miért látok baktákat, akik leesnek? Because in this material world, our faith tends to be weak, especially in this age. Mert ebben a világban, ebben a korban hajlamosak vagyunk arra, hogy gyenge legyen a hitünk, és ez főleg ebben a korban. So in this verse, Krishna is actually explaining exactly why. Ebben a korban, ebben a versben Krisna pontosan elmondja, hogy ez miért van így.
and exactly what you need to know and do in order not to fall down again into illusion. És elmondja pontosan, hogy mit kell csinálni, mit kell tenni ahhoz, hogy az ember ne essen le illúzióba. He says, you will not fall again into illusion because Azt mondja, hogy nem fogsz újra illúzióba esni, mivel you will see hogy fogod látni, that every living being hogy minden élőlény is a part of me. az én szerves részem. In other words, that they are mine. Más szavakkal enyémek ők. Now let us discuss this point. Most beszéljünk egy kicsit erről a dologról. Did you get it? Ezt értitek? Did you get it? Megvan? Did you understand? Megértettétek? Not really. Nem So szó. we'll repeat it again. Szóval újra elmondjuk. Where's the book? I need a guitar. Szükségem van egy gitárra. English and Hungarian. Bear with us. Maradjatok velünk. I usually bring one, but I was distracted just before I came. Általában szoktam magammal hozni a gitát, csak pont megzavartak, mikor jöttem be. There's no Gita in that big room with all those books. Oh, there is. Oh, that's okay. Maga is. Unfortunately, that's not Hungarian. Yeah. So read the translation very slowly and clearly, like I speak, not the way you speak. Cheers. Yad yad vanapuna moham evam yasasi bandava yena bhutani shesha nitraksha satmanyatomai. I was right. Igazából mit is mondhatom. Having obtained real knowledge from a self-realized soul, you will never fall again into such illusion. For by this knowledge, you will see that all living beings are but part of the Supreme, or, in other words, that they are mine. Ha egy megvalósított lélek igazi tudásban részesít, nem esel többé ilyen illúzióba, mert a tudás révén látni fogod, hogy minden élőlény a legfelsőbb része, vagyis az enyémek ők. Got it? Yeah. Most megvan? Thank you. Jó, köszönöm. Did you understand that? Megértették? Or did you hear the words at least? Legalább a szavakat hallottátok? So let us discuss what this means. Beszéljünk arról, hogy ennek mi a jelentése. Let's discuss the word see. Nézzük meg a látni. For by this knowledge you will see hogy ezen tudás révén látni fogod, that all living beings are a part of the Supreme. hogy minden élőlény a legfelsőbb része. Sometimes when somebody gives you a really nice piece of cake, Néha, amikor valaki ad neked egy nagyon finom torta darabot, vagy egy szemetortát, you may say, let's see how this tastes. Akkor lehet, hogy azt fogod mondani, hogy nézzük, milyen íze van. Do you understand? Értitek? Let's see how this tastes. Nézzük, hogy milyen íze van. And you can't see how it tastes with your eyes. De a szemeddel nem tudod látni, hogy milyen íze van. Got it? Megvan? That means we don't see with just our eyes. Ez azt jelenti, hogy nem csak a szemünkkel látunk. So what it means to see that every living being is but part and parcel of me, Krishna says, or that they're mine.
Ez azt jelenti, hogy ezt az elménkkel kell látnunk, hogy minden élőlény a legfelsőbb rész. Means that you have to see, practice seeing through this knowledge that everyone that you meet belongs to Krishna. Ez azt jelenti, hogy gyakorolni kell, hogy ezen a tudáson keresztül, vagy a tudás által hogyan kell azt látni, hogy mindenki Krishnának a része. Now, it's not that it doesn't mean that you see this little, like light in the chest, and then you like, oh yes, I'm seeing this. It's not like that. Nem arról van szó, hogy akkor majd lesz egy kis bizsergés, és akkor látod a fényt a szív körül, és akkor mondod, igen, látom akkor a lelki. Unless you're seeing, physically the soul and the super soul and the heart, then I can't act properly. Ez nem azt jelenti, hogy ha fizikailag nem látom a lelket és a felső lelket, aki ott van a szívben, akkor nem tudnék megfelelően cselekedni. We have to practice seeing this. Nekünk ezt gyakorolnunk kell látni. And Krishna is so kind that He's created this material world in such a way that we have a tendency to clash. És Krisna annyira kegyes, hogy egy olyan módon teremtette meg az anyagi világot, hogy ott van bennünk a hajlam, hogy összeütközünk egymással. So there's plenty of opportunity for us to practice this. Szóval nagyon sok lehetőség van a számunkra ezt gyakorolni. As a matter of fact, the whole material world is like a laboratory for practicing this. Valójában az egész anyagi világ olyan, mint egy laboratórium, ahol csak így lehet kísérletezni, lehet gyakorolni. My mother used to teach me. Anyukám mindig tanított arra. Mothers are a source of knowledge. Az anyukák azok a tudásnak a forrásai. Not just any knowledge. Nem csak bármilyen tudásai. Vedic knowledge. Nem védikus tudásai. The basic things that we learn from a mother in the beginning. Az alapvető dolgok, amiket anyukától megtanulunk a kezdetben. Don't forget to wash behind your ears. Ne felejtsd el megmosni a füled mögött. Did you brush your teeth? Megmostad a fogadat? It's better to give than to receive. Jobb adni, mint kapni. Don't fight with your brother or sister over that toy. Ne veszekedj a tesóddal a játék miatt. Anyway, one of the things that my mother taught me was, before I speak, when I feel myself getting angry, is that I should count to 10. Amikor minden esetre, amit anyukám tanított nekem, az egyik dolog az volt, hogy ha mielőtt beszélnék, és dühösnek érzem magam, akkor számoljak el 10-ig. Now you may be wondering, all of you, what is this man doing? Saying all these, what does this have to do with Christian consciousness? Lehet, hogy néhányan gondolkoztak azon, hogy mit beszél össze ez az ember, mi köze van ennek a Krishna tudathoz. Well, I'm here to tell you, sitting on this particular seat, it has everything to do with Krishna consciousness. Most azért vagyok itt, hogy elmondjam nektek, hogy ennek nagyon sok köze van a Krishna tudathoz. It's just that rather than counting to 10, inkább csak ahelyett, hogy mondjuk 10-ig számolni, you should learn this verse. Meg kell tanulnod ezt a verset. And say it 10 times. És 10-szer elmondani. Before you speak to someone you're angry with. Mielőtt beszélni valakivel, akire mérges vagy. Now what would that do if everyone was to do that to the peace of the world? Szóval mit csinálna ez a világ békéjével, hogyha ezt mindenki így csinálna? Now the point I'm making, the point I'm getting at, is that the basics, the very basics of Christian consciousness, that we're not the body, that we're a spiritual being, and that we're part of the Supreme Being, and that the Supreme Being is Krishna, is essential. Amit ebből az egészből ki akarok hozni, az az, hogy az alapvető tudás, az az, hogy mi lelkek vagyunk, mi nem ez a test vagyunk, és hogy Krishna Isten, akkor ezek képezik a lelki megértésnek az alapját. These are actually what we call axiomatic truths. Ezeket hívjuk úgy, hogy alapigazságok vagy axiomatikus igazságok. An axiomatic truth is a truth about a certain subject, about a certain
philosophy or science that must be accepted and without argument in the beginning, thoroughly. Az axiomatikus igazságok azok minden tudományban léteznek, és olyan alapelveket foglalnak magukban, amelyeket el kell fogadni vitatkozás nélkül, teljes mértékben. Now I have another question. Van még egy kérdésem a számotokra. Are you ready? Készen álltok? Sure? Biztos? I'm not convinced. Nem vagyok meggyőzve róla. I know you're Hungarian. Tudom, hogy vagyok I know you're Hungarian. You're very cultured and reserved in public places. Hogy nyilvános helyeken nagyon visszafogottan viselkedtek, nagyon I kulturáltak. need to be convinced that you want to hear this question. De meg kell győződnöm arról, hogy akarjátok hallani ezt a kérdést. Yes! Oh, all right. Jó, bravo. How much is 5 times 5? Mennyi 5x5? Everybody knows, even the 11-year-old. Mindenki tudja, még a 11 éves is. And you didn't even have to think about it. És még gondolkozni se kellett róla. Isn't that amazing? Ez nem csodálatos? Why? Miért? Because when you were in the first grade, your teacher made you learn it so thoroughly that it became a part of you. Before you went on to the second grade. Mert első osztályban a tanárnő annyira megtanította, hogy a részeddé vált, és ez volt a feltétele annak, hogy második osztályban menj. Now, how many of you, when the teacher said, gave you the first thing, 1 plus 1 is equal to 2, how many of you raised your hand and said, I don't know, I'm not sure about that, let's discuss it. Hányan voltatok, kérlek, tegyétek fel a kezeteket, akik első osztályban a tanárnő azt mondta, hogy 1 meg 1 az 2, akkor feltettétek a kezeteket mondva azt, hogy hát nem vagyok benne biztos, hogy ez így van, inkább beszéljük meg. And if any of you did, then I can guarantee you ended up in the principal's office. És hogyha valaki megtette, akkor biztos vagyok benne, hogy az igazgató irodában végezte vele. Igaz? Right? Or your mother and father got a phone call. Vagy anya és apa kapott egy hívást telefonon. What have you been doing with this person? Mit csináltál ezzel a gyerekkel? What have you been teaching him? Mire tanítod? Anyway, you get the point. Ez a lényeg, hogy megértetek a lényeget adni. And then you had to learn the divisions tables, the multiplication tables, the subtraction and the addition tables, until you knew them cold. És utána meg kellett tanulni a szorzótáblát, az osztótáblát és mindenfajta ilyen dolgokat, úgyhogy zsigerből jöjjön. That's called an axiomatic truth. Ezt hívják axiomatikus igazságnak. The axiomatic truth of mathematics. A matematikának az alapigazságait, axiomatikus igazságait. A számtant. And once you learn it so well that you don't even have to think about it, then you can go on to what? És amikor megtanulod olyan jó, hogy nem is kell róla gondolkozni, akkor hova léphetsz tovább? Algebra. Akkor a második osztályos matekig az algebra. And what do you learn in algebra? És ott mit tanulsz meg? You learn how to solve problems. Megtanulsz problémákat megoldani. That can help you live life and solve your problems. Amik segítenek megoldani az életedet és megoldani problémákat. So I'm here to tell you that you really do need to learn the Bhagavad Gita like that. És most azért vagyok itt, hogy elmondjam nektek, hogy igazából nagyon mélyen szükségetek van arra, hogy ilyen szinten megtanuljátok a Bhagavad Gitát. At least the basic principles. Legalább az alapvető elveket. So thoroughly. Olyan alaposan, that they become a part of you. hogy a részletekké váljon. When someone comes in front of you, amikor valaki szembe kerül veletek, and we can't control what other people say and do. És ugye ezt nem tudjuk kontrollálni, hogy mások mit mondanak vagy csinálnak. And if they say something so outrageous, és hogyha valami nagyon elborult dolgot mondanak, that you just want to throttle them.
vagy igazából csak le akarod üvölteni a fejüket, then you have to learn the art of remembering this verse. akkor meg kell tanulnotok annak a művészetét, hogy hogyan emlékeztek erre a versre. This person belongs to Krishna. Ez a személy, ez Krisnához tartozik. Not only that, but Krishna is in the heart of this person. És nem csak ez, hanem Krisna ennek a személynek ott van a szívében. Now, a cultured person. What does a cultured person do when a friend, a very dear friend or loved one, loans you something? Most egy kultúrált ember mit csinál akkor, amikor egy hozzá közel álló, számára kedves személy tartozik neki valami? I'm waiting for an answer. Várok egy választ. When a very dear one, somebody you love dearly, loans you something to use, what do you do with that thing? Bocsánat, tehát hogyha van egy nagyon közel álló személy, aki kölcsön adott neked valamit, hogy használd, tehát egy szeretettől, akkor kaptál valamit használatra, akkor mi lesz az? Vagy mi fog akkor történni? Yes. You look after it. Yes. You take extra special care of it. Mit fogsz csinálni, akkor nagyon fogsz rá vigyázni, különlegesen. As a matter of fact, you take better special care of it than if it belonged to you. És igazából sokkal jobban vigyázol rá, mint hogyha tiéd lenne. If you really love the person. Akkor, hogyha igazából szereted azt a személyt. So what Krishna is saying to us is that every single person in this world belongs to him. Amit Krisna mond, az az, hogy minden egyes személy ebben a világban hozzá tartozik. And therefore, the first step in becoming fully Krishna conscious is to learn to see that. És az első lépés abban, hogy valaki teljesen Krisna tudatúvá váljon, az az, hogy megtanulni ezt látni. So that we will be very careful in our dealings with one another. Hogy legyünk nagyon óvatosak akkor, amikor egymáshoz viszonyulunk. And this idea, this vision, because he says, you'll see this. És ez a látásmód, vagy ez a megértés, mert ezt mondja, hogy ezt fogod látni. You can't see this overnight. You have to see this by practice, by applying this philosophy, by applying this knowledge. Ezt nem lehet egy éjszaka alatt meglátni, vagy megérteni, hanem ezt úgy lehet meglátni, hogyha valaki alkalmazza és gyakorolja ezt a tudást. Just as you have to take the axiomatic truths in the first grade, and you have to take them with you through algebra, and geometry, and trigonometry, and calculus, and statistics, and physics. They're all coming from this 1 plus 1 is equal to 2. És ez ugyanúgy, mint mondjuk a matematikában, akkor az axiomatikus alapigazságokat, akkor az embernek a következő osztályokban magasabb szintekre vinnie kell magával, mert minden abból a forrásból származik, hogy 1 meg 1 az 2. And if you do this, if you follow Krishna's advice, if you take this instruction and learn by practice to tolerate the things that people say and do that cause you difficulty. Hogyha megtanuljátok ezt, elfogadjátok ezt a tanácsot, ezt a tanítást, és megtanuljátok tolerálni azt, amikor emberek dolgokat mondanak nektek, vagy dolgokat okoznak nektek, then you will really enjoy life. akkor igazából fogjátok élvezni az életet. Now I'm going to repeat that verse that I spoke about earlier. Fogom ismételni ezt a verset, amelyről korábban beszéltem. Which, by the way, is just 1, 2, 3 verses later. Ami minden mellett csak 3 versnyire van később az előző vershez képest. Nahi jnanena sadrisham pavitram iha vidyate tat swayam yoga samsita kalina manivindate. Here Krishna says, in this world there is nothing so sublime and pure as transcendental knowledge. Krishna itt azt mondja ebben a versben, hogy ebben a világban semmi sem olyan magasztos és tiszta,
mint a transzcendentális tudás. Such knowledge is the mature fruit of all mysticism. Ez a tudás minden misztika érett gyümölcse. And one who has become accomplished És ha valaki tökéletessé válik, in the practice of devotional service, az odaadó szolgálat végzésében, enjoys this knowledge within himself in due course of time. az a személy idővel belsőjében örvend a tudásra. Prabhupada's purport. Prabhupádnak a magyarázata. I already mentioned the first sentence. Az első mondatot már említettem. When we speak of transcendental knowledge, we do so in terms of the spiritual understanding. Amikor transzcendentális tudásról beszélünk, a lelki megértést értjük alatta. As such, there is nothing so sublime and pure as transcendental knowledge. Egy ilyen módon semmi sem magasztosabb és tisztább tehát a transzcendentális tudásnál. Ignorance is the cause of our bondage, Rabságunk oka a tudatlanság, and knowledge is the cause of our liberation. felszabadulásunk pedig a tudás. This knowledge is the mature fruit of devotional service. Ez a tudás pedig az odaadó szolgálat érett gyümölcse. And when one is situated in transcendental knowledge, he need not search for peace elsewhere. A transzcendentális tudás birtokában az embernek nem kell máshol kutatnia a béke után, hiszen belsőjében, for he enjoys peace within himself. hiszen belsőjében örvend annak a békén. In other words, this knowledge and peace culminate in Krishna consciousness. Más szóval ez a tudás és béke a Krisna tudatban éri a tetőfokát. That is the last word in the Bhagavad Gita. Ez a Bhagavad Gita végső utolsó szava. Therefore, I come back to my original point. Most akkor visszatérek az eredeti témámhoz. That in traveling around and speaking to so many people around the world about Krishna consciousness, Ugye amikor utazok a világban és ennyi emberrel beszélek a Krisna tudattal kapcsolatban, I'm seeing for myself saját magam tapasztalom the tendency azt a tendenciát, to move forward from the Gita to higher things, Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, other things, before one is actually assimilated the Gita. saját magam tapasztalom azt, hogy bakták már akkor kezdik el olvasni a magasabb témákat, a Simad Bhagavatamot és a Chaitanya Charitamritát, mielőtt teljes mértékben magukba zárták volna a Bhagavad Gitát. So just like a first grade student who has learned the tables of the relationship to the integers doesn't think, okay, now I'm beyond that knowledge, now let me go to something higher. Ugyanúgy, ahogy egy elsős diák sem gondolja azt a szorzótábláról, hogy most már túl vagyok ezen a tudáson, akkor hagyd nézzünk valami magasabb rendű. Because you can't go to something higher Mert igazából nem tudsz valami magasabb rendűhöz menni. without that knowledge. Annélkül a tudás nélkül. So you have to take that with you. Szóval azt magaddal kell vinni. And if you analyze the character of the great souls, És hogyha a nagy lelkeknek a tulajdonságait vagy a jellemét megvizsgálod, especially the associates of Chaitanya Mahaprabhu kifejezetten Sri Chaitanya Mahaprabhu társait, in the Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Charitamritában, and the associates of Radha and Krishna és Radha és Krishna társait, in Srimad Bhagavatam, Simad Bhagavatamban, you'll see clearly that their character is, they've applied all the principles. akkor lehet látni, hogy a jellemükben minden elvet, ami itt van, azt alkalmaznak. So there's lots of details, Nagyon sok részlet van, and it may appear to be daunting task. és lehet, hogy Daunting means difficult. és lehet, hogy ez egy ilyen nehéz próbatételnek számít. But there are certain principles De vannak bizonyos elvek, that please Krishna
de amelyek elégedetté teszik Krisnát. To the point where he repeats them again and again. Olyan mértékben elégedetté teszik Krisnát, hogy újra és újra ismétli őket. And I'm going to read to you 8 verses Fel fogok nektek olvasni 8 verset, in which Krishna explains amelyben Krisna elmagyarázza, what makes him happy. mi az, ami őt boldoggá teszi. Are you ready? Készen álltok? Yes. Oh. We're getting somewhere. Úgy néz ki, hogy haladunk valamerre. We're getting somewhere. This is chapter 12. 12. fejezet. Title of chapter 12 is A 12. fejezet címe. Pure Devotional Service. Tiszta odaadó szolgálat. One who is not envious, but is a kind friend to all living entities. Aki nem irigy, hanem minden élőlény kedves barátja. Who does not make himself a proprietor and is free from false ego. Aki nem képzeli tulajdonosnak magát és mentes a hamis egótól. Who is equal in both happiness and distress. Aki boldogságban és boldogtalanságban egyaránt kiegyensúlyozott. Who is tolerant. Aki türelmes. Always satisfied. Mindig elégedett. Self-controlled. Önfegyelmezett. And engaged in devotional service with determination. Aki nagy elszántsággal végzi az odaadó szolgálatot. His mind and intelligence fixed in me. Valamint elmét és értelmét rám szögezi. Such a devotee of mine is very dear to me. És az én baktám, akkor az nagyon kedves nekem. He for whom no one is put into difficulty. Aki nem okoz gondot senkinek sem. And who is not disturbed by anyone. Akit senki sem zavar. Who is equipoised in happiness and distress. És aki boldogságban és boldogtalanságban. Fear and anxiety. Félelemben és aggodalomban egyaránt rendíthetetlen. Is very dear to me. Ez nagyon kedves nekem. I notice Krishna never says you'll be free from fear or free from anxiety. He says when you're in fear or anxiety, you're equipoised. De fontos, hogy Krisna nem azt mondja, hogy nem fogsz aggódni, vagy nem fogsz félni, hanem azt mondja, hogy ebben a helyzetben rendíthetetlennek kell lenni. Next verse. Következő vers. My devotee, who is not dependent on the ordinary course of activities. Az a baktám, aki független a tettek szokásos folyásától. Who is pure. Aki tiszta. Expert. Ügyes. Without cares. Gondok nélkül. Free from all pains. Mentes minden kíntól. And not striving for some result. És nem törekszik eredményre. Is very dear to me. Az nagyon kedves nekem. Next verse. Következő vers. One who neither rejoices nor grieves. Az olyan bakta, aki nem újon és nem is búsul. Who neither laments nor desires. Nem sajnálkozik és nem vágyakozik. And who renounces both auspicious and inauspicious things. És a kedvező és kedvezőtlen dolgokról egyaránt lemond. Such a devotee is very dear to me. Az ilyen bakta nagyon kedves nekem. Next two verses. Következő két vers. One who is equal to friends and enemies. Aki egyformán bánik barátaival és ellenségeivel. Who is equipoised in honor and dishonor. Aki tiszteletben és gyalázatban. Heat and cold. Hidegben és melegben. Happiness and distress. Boldogságban és boldogtalanságban. Fame and infamy. Hírnévben és szégyenben egyaránt kiegyensúlyozott. Who is always free from contaminating association. Aki kerüli a rossz társaságot. Always silent. Mindig csendes. And satisfied with anything. Mindennel elégedett. Who doesn't care for any residence. Nem törődik semmilyen hajlékkal. Who is fixed in knowledge. Szilárd a tudásban. And who is engaged in devotional service.
odaadó szolgálatba merül, such a person is very dear to me. az ilyen személy nagyon kedves nekem. And finally, És végül, those who follow this imperishable path of devotional service azok, akik az odaadó szolgálat örök útját járják, and completely engage themselves with faith, és engem tekintve legfelsőbb céljuknak, making me the supreme goal, nagy hittel teljesen elmerülnek ebben, are very, very dear to me. azok nagyon-nagyon kedvesek számomra. Now, I want you to put on your spiritual thinking caps Kérlek, hogy tegyétek fel magatokra a lelki gondolkozó kalapotokat, and try to apply the first point I made to you és próbáljátok meg alkalmazni az első dolgot, amit mondtam, to all these verses. mindezekre a versekre vonatkoztatva. If you were to be able to see everything and everyone that you come in contact with as belonging to Krishna, Hogyha mindent és mindenkit, akivel csak kapcsolatba kerültök, tudnátok látni, úgyhogy Krisnához tartozik, can you see how that would open the door to behave and think in the way that Krishna is asking us to in order to please Him? látjátok, hogy ezt hogyan tudnánk kinyitni az ajtót arra, hogy ezeket alkalmazzuk, vagy ezeket a dolgokat megvalósítsuk, és elégedetté tegyük Krisna. Can you see that? Látjátok ezt? Mission accomplished. Misszió teljesítve. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Hare Krishna. It's almost 5 o'clock. Majdnem 5 óra. I was told I'm supposed to speak until 5 o'clock. Azt mondták nekem, hogy 5-ig beszélek. So are there any questions? Van valakinek kérdése? Yes. Én csak azt szeretném megkérdezni, hogy lehetne eljutni tényleg odáig, hogy az ember mindig elégedett legyen, mert én szerintem hát valóban ez lenne a kulcs, amit ön is mondott már, hogy jóban, rosszban, How can one actually reach the point of inner peace that you also mentioned, Maharaj, to be equipoised in all circumstances? Okay. First point. Első pont. You have to learn the axiomatic truths. Először meg kell tanulnod az axiomatikus alapigazságokat. Second point. Második pont. You have to practice applying those axiomatic truths in your day-to-day life. El kell kezdened, meg kell tanulnod alkalmazni ezeket az alapigazságokat a hétköznapi mindennapi életedben. That's it. Ennyi. And it takes time. És az időbe kerül. Remember in the verse that I read in which Krishna glorifies transcendental knowledge. Emlékszel arra a versre, amit olvastam is, amiben Krishna a transzcendentális tudást dicsőíti? He says, person who is performing devotional service will enjoy the results of this knowledge in due course of time within oneself. Azt mondja, hogy az az ember, aki odaadó szolgálatot végez, ő élvezi ennek a tudásnak a gyümölcseit megfelelő idő után. It takes time. Mert hogy időbe kerül. Just like you didn't learn mathematics in one day. Ez ugyanúgy van, hogy a matekot azt nem egy nap alatt tanultam. That's not fair. That's not fair. It takes time. Időbe kerül. Even if you're not a mathematician. Még akkor is, hogyha nem vagy matematikus. It's just an example. Ez csak egy példa. Use another example Aztán egy másik of something that you do every day. Cook. Amit például minden nap csinálsz, mondjuk a főzés. Whatever you do. Vagy bármi más. Everyone is expert at something. Mindenki gyakorlott vagy szakértője valamit. Verset mondok minden nap. I say verses every day. So now, rather than just say the verses, you have to learn the verses. És lehet, hogy csak verseket mondanál, akkor ezeket a verseket meg kell tanulni. Not that you can just repeat the words. Nem csak, hogy ismétled a verset. But you have to understand what they mean. De meg kell értened, hogy mit jelent. And you have to learn how to apply them into your life. És meg kell tanulnod ezt alkalmazni az életedre.
In other words, your behavior has to change. Más szavakkal a viselkedésednek meg kell változni. Your character has to change. A jellemednek meg kell változni. And it will change. És meg fog változni. Sure. Biztosan. Sure. Biztosan. But you have to be enthusiastic. De lelkesnek kell lenni. You have to be patient. Türelmesnek. And you have to be determined. És elkötelezettnek. This is not mystery. Ez nem egy ilyen misztikus dolog. This is not some mystic idea. Ez nem egy ilyen misztikus elképzelés. This principle applies to anything you do in this world. Ez az elv, ez érvényes mindenre, hogy bármire, amit csinálsz ebben a világban. Anything. Minden. You want to become gold medal winner? Hogyha aranyérmet szeretnél nyerni, What you have to do? akkor mit kell csinálni? You have to dedicate your whole life. Akkor egész életedet annak kell szentelned. So there's no difference. Nincs különbség. Except for one. Egyet kivéve. The Olympic person is learning how to jump 1/32 of an inch higher than anyone else has in the history of the world. Az olimpiai magasugró az megtanulja, hogy egy centiméternek a részével, vagy tört részével hogyan kell magasabbra ugrani, mint bárki más, amit a történelemben tett. Which means absolutely nothing. Ami gyakorlatilag semmit nem jelent. So the principle is the same. Az elv, The principle is the same. de az elv az ugyanaz. But it isn't that important what other people think of you. De nem az a legfontosabb, hogy mit mondanak másokról. That you've become a big person because you can jump over a bar, this high more than anyone else has ever done before. Hogy te egy rúdon át tudsz ugrani, ami magasabb, mint amit bárki átugrott ezen. But the principle is the same. De az elv ugyanaz. The point I'm trying to make is that to do anything in this world, hogy amit ki akarok fejezni, vagy amit akarok magyarázni, hogy bármivel kapcsolatban a világban, amit csak akarsz csinálni, is difficult. akkor az egy nehéz dolog lesz. Anything. It's the nature of the material world. Az anyagi világnak ez a természete, hogy nehéz. And to do anything properly and nicely, even the simplest thing, it takes these qualities. Hogy még a legegyszerűbb dolgot is jól csináld, vagy szépen csináld az anyagi világban, ahhoz szükséged van ezekre a tulajdonságokra. So this is what Krishna is trying to teach us. Krishna ezt próbálja tanítani. To be able to think for ourselves. Hogy kezdjünk el saját magunk gondolkozni. Spiritually. Lelki szempontból. By learning the principles. Azáltal, hogy tanuljuk az elveket. And applying the principles into our lives. És hogy ezeket az elveket az életünkben alkalmazzuk. To the point where we can see by knowledge. Addig a pontig, amíg képesek leszünk látni a tudás szemében. By spiritual education. A lelki oktatás révén. We can see literally. Szó szerint tudunk látni. That everyone and everything belongs to God. Hogy minden és mindenki Istenhez tartozik. And automatically our love for those things and those persons will expand. Automatikusan a szeretetünk azon dolgok és személyek iránt akkor ki fog terjedni. And our ability to control our senses. És a képességünk arra, hogy kontrolláljuk az érzékeinket. To be tolerant. Hogy toleránsak legyünk. To be kind. Hogy kegyesek legyünk. To be clean. Hogy tiszták legyünk. All the good qualities. Mindezek a jó tulajdonságok. They will automatically come into our hearts and our mind and senses. Automatikusan meg fognak nyilvánulni az érzékeinkben, az elménkben és a tudatunkban. What to speak of when we're in front of Gornitai? Nem is beszélve arról, mint amikor itt vagyunk Gornitájban. The owners of everything. Akik mindennek a tulajdonosai. Food for thought. Kis dolog, amin el lehet gondolkozni. Nothing should be accepted blindly. Semmi sem szabad vakon elfogadni. Everything should be accepted with intelligence, thoughtfulness. Mindent a gondolkozás révén az intelligenciával kell elfogadni. Hare Krishna, thank you for your question, very nice question. Köszönöm a kérdést. Okay, I'm late. I'm going to stop now. Most meg fogok állni. Thank you very much for your lovely ears.
Köszönöm, hogy én szeretettel hallgatok. Hearts. Fülekkel, szívekkel. And for our new guests, I thank you very much. És az új vendégeknek is köszönöm, For your ears. hogy meghallgatotok. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki, Bhagavad Gita, Gaur Premanandi, Sri Gaurani Jai ki, Samaveda Bhakta Bindu. Hare Krishna. Szentségek és a Bharati Maharaja.